Soron következik, köszönöm szépen Fónagy államtitkár úrnak a részvételt. Soron következik 10. napi rendi pontunk, a T/per 13666-os számú a pilóta nélküli légijárművek üzemelésével összefüggő egyes törvények módosításáról szóló törvényjavaslat. A házszabály 46 szakasz alapján járunk el. Előterjesztője az Innovációs és Technológiai Minisztérium, képviseli Sanda Tamás államtitkár úr. A háttéranyagban a Gazdasági Bizottság részletes vitát lezáró módosító javaslata, valamint egyes hivatkozási számon tagrsaját módosító javaslat is fekszik előttünk. Mindkettővel kapcsolatban kérem államtitkár úr álláspontját, parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt bizottság! A háttéranyag 5-ös, 19-es, 21-es, 22-es és 23-as pontját nem támogatjuk. A 24-es pontban található nyelvhelyességi táblázatot azzal a változtatással támogatjuk fenntartani, hogy annak a 12. sora elhagyásra kerül, a további pontokat pedig támogatjuk. Az első hivatkozási számú tapsaját módosító javaslatot pedig szintén támogatjuk. Köszönöm. Köszönöm szépen, a vitát megnyitom. Dudás Róbert Jobbik jelentkezik szólásra. Parancsoljon. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt bizottság, tisztelt államtitkár úr. Az általános vitában részletesen kifejtettem ezzel kapcsolatban a Jobbik véleményét, a Jobbik álláspontját, így azt most megismételni nem szeretném. Egy valami hasonló az ott elmondottakhoz és a felkészüléshez, illetve a most általam elmondotthoz, illetve a mai napra való felkészüléshez. Ebben egy hasonlóság van, mégpedig az, hogy a szakma véleményének a kikérését indítványoztam, illetve kértem ki, és az alapján történtek az észrevételek. Módosító javaslat, bizonyára államtitkár úr is tanulmányozta ezt. A módosító javaslataimban benne vannak azok a pontok, amelyeket egyébként, nem tudom államtitkár úr mennyire szakértője a pilóta nélküli légijárműveknek. Én megmondom őszintén, hogy én annyira nem, ezért fordultam a szakmához. És egyébként ennél is, és számos más törvényjavaslatnál is azt a hibát vélem és véljük felfedezni, de maradva ennél, hogy a szakma véleményének a kikérése hiányzik. Nagyon röviden csak egy pár pontot, mert még egyszer mondom, a módosító javaslataimban benne van minden. Ugye ezt úgy értelmezik általánosan, hogy a drónokkal és a drónozással és azoknak a szabályozásával foglalkozó törvényjavaslat. Ez nem feltétlenül igaz, mert ugye még ne hagyjuk ki a modellezőket sem ebből a körből. És egyébként egy nagyjából 60 éves múltra visszatekintő, 1000-nél nagyobb lélekszámú modellezőről van szó. És egyébként, ha a jelen törvényjavaslat változtatás nélkül kerül elfogadásra, akkor rendkívüli módon nehezíti meg az ő helyzetüket. És csak hogy tényleg egy pár gondolatot, hogy mi az, ami a leginkább aggályos. Ugye a 947-es EU-s szabályozáshoz való jogharmonizációról van szó alapvetően, ami egyébként 250 g-nál húzza meg a határát a pilóta nélküli légijárműveknél a regisztráció szükségességéről, illetve onnantól afölött már regisztrálni kell. A magyar ezt levitte 120 g-ra. Ez egyébként számos anomáliát vet föl, de például, ha egy külföldről ideérkező és a magyar légtérben a pilóta nélküli légijárművét használni akaró személy idejön, akinek történetesen az EU-s rendelkezés alapján nem kell, hogy regisztrált és biztosított legyen a járműve, Magyarországra érkezvén ez már megváltozik, tehát ez egy jogi anomáliát vet föl, és csak hogy mennyire a szakma, mennyire kétkedve fogadja ezt a szabályozást, azért el kell, hogy mondjam, hogy az elmúlt egy hétben a közösségi oldalakon 50%-kal nőtt meg ilyen pilóta nélküli járműveknek az eladása, tehát szabadulnak meg a járművektől, mert nem tudják, hogy január 1-től mit fog ez hozni magával, milyen törvény lesz elfogadva. Arra kérem tisztelt államtitkárat és tisztelt bizottságot, hogy a módosítóimban beadott változtatások figyelembevételével korrigáljuk ezt, hogy egyébként a szakma, legyen szó a modellezőkről, legyen szó a drónozókról, legyen szó egyébként arról az iparágról, hiszen arról még nem beszéltünk, hogy számos család és számos iparág
épült erre, és fejlődik, és egyébként számos családnak jelenti a megélhetését, illetve egy olyan technikáról beszélünk, ami egy most induló, most fejlődő technológia. Ne dobjuk le mindjárt a rajt után a sportcipőt, vegyük fel a versenyt, jelen törvényi szabályozással viszont pont ennek az ellenkezőjét érjük el. Köszönöm. Köszönöm szépen. Senki más nem jelentkezik szólásra, ezért a vitát lezárom, és megkérdezem államtitkár urat, kíván-e reagálni a vitában elhangzottakra? Igen, parancsoljon. Köszönöm szépen. Számunkra is ismertek a képviselő úr által jelzett felvetések, hiszen valóban egy fontos szabályozásról van szó, és érkeztek jelzések hasonló módon, amit képviselő úr is megkapott. Én néhány dologra engedje meg, hogy azért fölhívjam a figyelmet. Egyrészt itt említésre került a 250 grammos határ. Nem véletlenül 120 g-ban határoztuk ezt meg, hiszen ez az a méret, ami alatt játéknak tekinthető maga az a drón, amiről itt beszélünk. Egy 249 grammos drónból viszonylag sok kapható, tehát amik ráadásul már mindenfajta adatrögzítő eszközökkel is fel vannak szerelve, ráadásul hosszú távú repülést is lehetővé tesznek. Tehát a szabályozás egyértelmű, a játéknak minősülő, könnyű, távolra nem navigálható eszközök továbbra sem kerülnek extra nyilvántartásba, és nem szükséges eseti légtérnek a kijelölését kérni. Ennél nagyobb eszközök esetében pedig valóban szükségessé válik az eseti légtérnek a kijelölése, és egyébként magának az eszköznek a regisztrálása. Erre már csak azért is szükség van, mert a továbbiakban azt gondoljuk, hogy fontos, pontosan azért, mert egy új eszközről, egy új technológiáról van szó, biztosítani egyébként azokat a jogokat, amelyek mindannyiunkat megilletnek a magánélethez, otthon nyugalmának a tiszteletben tartásához való jogot. Emellett, tisztelt képviselő úr, engedje meg, hogy arra is fölhívjam a figyelmet, hogy a saját építésű pilóta nélküli légijármű is nyilvántartásba vehető, tehát a modellezők is nyilvántartásba tudják venni az általuk épített légijárművet. Ilyenkor természetesen a gyártási számot azt nem lehet kitölteni, és ezt nem is kell, ezt a szabályozás lehetővé teszi, és megfelelően biztosítja is. Remélem, hogy ezzel maradéktalanul megválaszoltam a felmerült szakmai kérdéseket. Köszönöm. Köszönöm szépen. Most szavazni fogunk először a háttéranyag 5., 19., 21., 22. és 23. pontjáról, amelynek elfogadását az egyes hivatkozási számú tapsaját módosító javaslat elfogadása kizárja, a kormány nem támogatja ezeket a pontokat. És önök? A bizottság a háttéranyag felsorolt pontjait 2 igen, 29 nem és 4 tartózkodó szavazattal nem támogatta. Most a háttéranyag 24. pontjában található nyelvhelyességi táblázatról szavazunk azzal a változtatással, hogy annak 12. sora elhagyásra kerül. A kormány ezt a javaslatot támogatja. Kérem, szavazzanak. A bizottság a háttéranyag 24. pontjában található nyelvhelyességi táblázatot azzal a változtatással, hogy annak 12. sora elhagyásra kerül. 26 igen, 8 nem és 1 tartózkodó szavazattal fenntartotta. Most a háttéranyag kormány által támogatott további pontjairól döntünk. Kérem, szavazzanak. A bizottság a háttéranyag további pontjait 26 igen, 9 nem szavazattal támogatta. Most az egyes hivatkozási számú tapsaját módosító javaslatról, mely kormány által támogatott, kérem szavazatukat. A bizottság az egyes hivatkozási számú tapsaját módosító javaslatot 26 igen, 9 nem szavazattal támogatta. Most az összegző jelentésről és az összegző módosító javaslatról döntünk, kérem szavazzanak. A bizottság az összegző jelentést és az összegző módosító javaslatot
25 igen, 9 nem és 1 tartózkodó szavazattal elfogadta. Ák Péter képviselőtársunkat javaslom bizottsági előadóként kijelölni, látható többség, kisebbségi előadó állítására nincs igény. A napirendi pontot lezárom, soron következik